volt 1956, barátom? Múlt, ami elmúlt. Egy nép, amely elhult. Hol volt, hol nem volt. Se élő, se holt. Elfelejtetted a tettet, amikor a semmiből sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Hogy valami volt. És ez a szabadság. És hogy futott előle a gazság? Pattant a ránk szorított bilincs, amikor utcára lépett a sok neve nincs. A sokat emlegetett nép. Aki látta, felejthetetlen a kép. Ahogy ott vonult, ahogy a veres csillag az utcára hult. Ahogy dőlt a szobor, s még dőltében is ölt. Ahogy egy nép ellen fordult a gyilkos tőre, s aki addig nem hitte, láthatta, hogy gyilkosa is ő, nem csak őre. Azt hitted, véget ért a rabság, s hogy elérkezik végre a szabadság, és hogy mert szabad vagy, a jövődet is visszaadják. A csillag lehult, a nap ragyog. Azt hitted, kis magyar, hogy elnézik neked a nagyok. Nem kértél sokat, csak az életed. S balgán azt hitted, hogy ellenértéknek beszámíthatják talán a véredet. Vér. A haza nem azon darab föld, melyen születünk. Nem a hegylánc, melynek kékelő csúcsaira a gyermek vágyódva feltekinte. Nem a térség, mely az ifjút nőni látta, nem a folyó, melynek hullámzatából az ifjú szívét vágyok tölték. A haza több. Minden, amit a szembe lát, itt e föld, mely kenyeret át, e folyók tele halakkal, e szőlőhegyek falvakkal, ez a haza. A letkörőseink laktak, itt csatáztak, itt mulattak, a lahatárt ők szabták, és örökségőre ránk hagyták, ez a haza. Ez a föld, mely drága nekünk, melyet legjobban szeretünk. Ahová bármerre járunk, mindig vissza-vissza vágyunk. Ez a haza. A haza azon hely, melyen magunkat szabadoknak érezhetjük, melynek története dicsőségünk, virágzása boldogságunk, jövője reményünk. Lelkemből lelkezém, magyar vagyok, nem csak a vér, szellem jogán. Szellemekből ti dicső nagyok, növekvém és táplálkozám. Szeresd hazádat, és ne mondd, a néma szeretet szűz, mint a lélek, melynek a nyelv védhetett. Tégy érte éltedet, ha kell csekélybe vedd, de a hazát könnyelműen kockára kineted. Tűrj érte mindent, ami bánt, kint, szégyent és halált, de el ne szenved, el ne tűrd a véred gyalázatát, s ne csak a veszélyben légy serény, a béke vészesebb, s melyet vág álmos népeken, gyógyíthatatlan a seb. Voltak népünk életének vészterhes, megpróbáltatásokkal teli évei, de voltak dicső korszakai, felemelő pillanatai. Fölöttünk a szabadság lilium illata 1703, 848 és 56. A 20. század népünkre, mint a többi népre is, sok megpróbáltatást rótt.
Két világháború, szenvedés, halál, az országhatárok hatalmi érdekek szerinti megváltoztatása. 1945-ben egy megnyomorodott nép, hat háborús év borzalma után hittel, bizakodással tekintett a jövőbe, s látott hozzá a romok eltakarításához, az ország újjáépítéséhez. Éhesen, rongyosan, fázva és hajléktalanul kiáltotta: felszabadultunk! Felszabadultunk szovjet segítséggel, ezért azonban keményen meg kellett fizetnünk. A segítségnyújtás mögött ott lapult a zsarnokság. Testet nyomorító, lelket bénító, megalkuvásra kényszerítő idő következett. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben. Ott zsarnokság van az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, hogy a gyermek idegennek felelget. A 40-es évek végén, az 50-es évek elején mindent szovjet mintára tettünk. A túlzott iparosítás, a mezőgazdaság visszaszorítása, a torz gazdaságpolitika az országot lehetetlen helyzetbe hozta. Törvényesítése, koncepciós perek ideje volt ez. Akik szót mertek emelni a rendszer ellen, azokat bebörtönözték, deportálták, de sokak kényszerültek az ország elhagyására is. Bérc és völgy is elmaradtak, felhőt sem lát már honából. Ábránt kép a rónatáj, buja, mint az ég kíséri. Szíve vérzik, szíve fáj, mély keserbe zeng szava. Isten hozád, szép haza! Elindultam szép hazámból, híres kis Magyarországból. Visszanéztem fél utamból, szememből a könny kicsordul. Visszanéztem fél utamból, szememből a könny kicsordul. Bú ebédem, bú vacsorán, boldogtalan minden órán. Nézem a csillagos eget, sírok alatta eleget. Nézem a csillagoseget, sírok alatta eleget. Ezek az előzmények érlelték az elégedetlenséget, lobbantották lángra 1956 történéseit. Döntsd el, magyar! Mondd ki a szót! Itt visszalépni nem lehet! Az ifjúság acél szíve a forróságtól megrepett. Döntsd el, magyar! Döntsd el, diák! És fonjuk láncá a kezünk! Döntsd el, ki élsz itt e honban, velünk jössze vagy ellenünk! Ébredj, magyar! Ma aludni gyalázat, vakondok szerepe, jöjj el közénk égő szívvel, s emeld fel büszkén a fejed. Birka feje, gyávák járnak, napban néz a mi szemünk. Ne várj tovább, ma határoz, velünk jössze, vagy ellenünk. Október 23-a kedd volt, verőfényes kora őszi nap. Délután 10 000-nyi budapesti egyetemista indult a Petőfi szoborhoz. Egyre nőtt a lárma, zúgott, tombolt az utcán a tömeg. 48-as dalokat harsogott mindenki, zászlók lengtek, piros-fehér-zöld lobogók. Csak bot és vászon, de nem bot és vászon, hanem zászló.
Mindig beszél, mindig lobog, mindig lázas, mindig önkívületben van az utca fölött, föllengő magasan egészen az égben, s hirdet valamit rajongva. Lelkem, te is, ne bot és vászon, légy zászló! Valamelyik ablak párkányon megjelent egy fiatalember, a publikumnak feltűnt, figyelték. Kimászott, s akrobata ügyességgel, ollóval kivágta a csillagos népköztársasági címert a lobogó közepéből. Újongás, éjjenzés közepette vonult, a Kossuth nótát zúgó tömeg a rádió felé. A sokaságban szinte senki sem beszélt egymással, csak a tekintetek, a szemvillanások, a mosolyok találkoztak, tömeg még soha, vagy csak nagyon régen volt ilyen egyakaratú. Öröm, s remény töreszketeg a lég, messzülni vágván szent szózatot, mely által a világot, mint egy új, egy dicsőbb teremtés hangján üdvözölje. Már alkonyodott. A házak ablakaiban a lakók kitették rádiókészülékeiket, hogy aki akarja, hallgassa Gerő Ernő beszédét. Aztán megszólalt a készülék, az új első titkár kellemetlen hangja. A tömeg zúgott, sértő volt Gerő beszéde. Közben mozgólódást támadt, szájról szájra járt, hogy szét akarják oszlatni a népet. Már sötét volt. A tömeg a parlamenthez vonult. Mindenki várt, azt remélték, hogy Nagy Imre fog beszédet tartani. A jelszavak sokasodtak. Nagy Imre alakítson kormányt. Vonuljanak ki azonnal a szovjet csapatok. Legyen általános, egyenlő és titkos választás. Vizsgálják felül az összes koncepciós pert. Bocsássák szabadon a politikai foglyokat. Legyen teljes vélemény és sajtószabadság. Állítsák vissza a Kossuth címert. Legyen március 15-e nemzeti ünnep és október 6-a nemzeti gyásznap. És egyszer csak a tér fölött kialudtak a fények. Sötét lett, vaksötét. Fölmorajlott a tömeg, a moraj megreszkedtette a levegőt. Aztán apró lángocskák lobbantak. Mélység és magasság visszhangozzák azt, s a nagy egyetem megszűnt forogni egy pillanatig. Sokan sírtak. Akkor motorkerékpáros katonatisztek berregtek be a térre. A rádióhoz, lövik a népet, a rádióhoz, emberek! Megmozdult az emberóceán. Honszerelem, vesd tiszta lángot, jöjjön, kivélünk érez és akar, és meghódítjuk a világot, e szóval, hogy magyar. A nyüzsgő, feldult, lángoló utcák szinte csatatérré változtak. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére ez. Piros a vér a Pesti utcán, belügyminiszter, kit lövetsz? Kire lövettek összebújva, ti megbukott miniszterek? Sem az AVH, sem a tankok titeket meg nem mentenek. S a nép nevében, aki fegyvert verti a szívünkbe, merre futsz, véres volt kezed már régen, Gerő Ernő, csak ölni tudsz. Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elveri, mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Kik az eszménynek testet adtak,
Testből csonttá lettek, és fennmaradtak utódaikban, kik a lényeget őrzik, a megtartó titkok tudói, az örökös kezdetek folytatói, a honfolyton újjáalapítói rendületlenek a névtelenek. Milyen lelkes volt a tüntető nép, mert azt érezte, hogy szabad. Szabad, és maga dönt. Micsoda mámorító érzés. Kell a népnek, a nemzetnek az ilyen pillanat, hogy becsülhesse magát. Mindenható egység Istene, ki összetartod a világokat, engedd, hogy bármi sorsnak ellenevezessen egy nemes nagy gondolat, hogy nemzetünknek mindenik nyomára ragyogjon, emberméltóság sugára. Megáldom rózsás lobogódat, mint messiás bú Simeon, a véremtán színébe olvad, de láttalak forradalom. Ez a történelem. Hosszú ideig fognak erről beszélni, írni, vitatkozni, hazudni, igazat mondani. Gyalázni fogják és dicsőíteni. A három szillabogó mellé tegyetek három esküvést. Sírásból egynek tiszta könnyet, s a zsarnokság gyűlöletét. És fogadalmat, te kicsi ország, el ne felejtse, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy Pesti utcán hult a vér. Legyen csendes az álmuk, mert nem haltak hiába. Letarolt erdőfái, úgy fekszenek vigyázba. Föltömte szájuk némán kiált időtlen esküt. Elvetett maga rögbe, s csontmesztelen testük. Feldúlt sírjukon mécses október tűzvirága. A holtak jogán kérdez, válasz mit sem várva. Múltunkat elrabolták, s a sivár jelen hallgat. Ők élik túl, a holtak, s győztes forradalmat. Szabadság. Egy befejezetlen 1956. október 23-a, mégis fordulópont Magyarország történetében. Nem érti ezt az a sok ember? Mi árad itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvényt? És kérdik, egyre többen kérdik, hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság? Tudd meg, szabad csak az, kinek ajkát hazugság nem fertőzi meg. Ki nem ígér, nem áltat, nem hamisít, nem alkuszik meg hű becsületéhez, bátran kimondja, mit gondol, mit érez. Ma szikra tűz, csak egy külön szívében. Holnapra már nagy testvérérzelem, mely a viharban is lobogva égve uralkodik büszkén százezreken. Ma szikra, holnap láng, majd egy tűzerdő, mely bíborával az égig lobog. Hiába tiprod el, mindig növekvő, s a szúnyan is nem oldják el korok. A fáradott ők, haldokolva még, nagy honszerelme égő felkjelenget átadja, s minden az utódra száll át.
Meggyújtja ő, s a tűzár szerte árad, átadja gyermekének, s ez fiának, aztán tovább, tovább, s a fákja ég. Van egy ország, ahol álmomban jártam, Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát. Az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország. Hiszek az álmomban egy életen át. Talán az ősök kérnek enged, hogy benned éljek tovább, ahogyan ők élnek bennem, Magyarország. Millió áldás szálljon rám. Legyél a hordokban rejlő bizonyosság, szálljon rád.
Műsorunk véget ért, az osztályok megkezdhetik a kivonulást. Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát. Az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország. Hiszek az álmomban egy életen áll. Millió áldás a szád.